Apologize for any inconvenience which is caused to you and thank you for your kind understanding. Szép jó reggelt kívánok, hölgyeim és uraim, Bulicka Péter repülőgép kapitány és Liber Dávid első tiszt és a teljes személyzet nevében örömmel üdvözlöm Önöket ezen a Wizz Air Airbus A320-as típusú repülőgépének fedezetén. Mai repülési időnk Marosvásárhelyre körülbelül 45 percet vesz majd igénybe. Az én nevem Natália, én leszek a járatvezető légiutas kísérője, és engedjék meg, hogy bemutassam kiváló kollégáimat is. A mai napon Nasztyával, Normival és Tímával fogunk együtt dolgozni. Mivel számunkra nem biztonsága elsődleges, ezért megkérném Önöket, kapcsolják be biztonsági jöveiket, asztalaikat állítsák zárt függőleges, mikrotemléket vízszintes pozícióban, napellenzőiket pedig húzzák föl. Köszönjük, hogy mai utazásukhoz a Wizz Air légitársaságot választották, most pedig kérem, dőljenek hátra és élvezzék a repülést. Hölgyeim és uraim, szeretnék elnézést kérni ezért az indulási késésért és bármely kellemetlenséget, mely ezt okozott. Sajnos az első probléma a catering céggel volt. Míg velük megoldottuk a problémát, addig egy repülőtéri rendszeri hiba miatt újra kellett az egész beszállítást a check-in hölgyeknek elkezdeni, ezért kaptak új beszállókártyát. Elnézést kérünk bármilyen kellemetlenségért, és köszönjük megértésüket és türelmüket. Ladies and gentlemen, at this time, please direct your attention to the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft, so that in the unlikely event of an emergency, you will be prepared and know what to do. Please remove your earphones and mute your electronic devices to be able to dedicate full attention and follow cruise instruction. Hölgyeim és uraim, kérem most figyeljenek a légiutas kísérőkre, akik bemutatják a repülőgép biztonsági berendezéseit, ezzel felkészítve Önöket egy esetleges vészhelyzetre. Fülhallgatóikat ezen kérjük, ne használják, készülékeiket pedig halkítsák le. The emergency exits are marked with exit signs, a vészkiratokat exit felirat jelöli. On this aircraft there are a total of 8 emergency exit. Ezen repülőgépen összesen 8 vészkirat található. 2 exits are in the front, 2 kijárat a kabin elején. 4 exits are over the wings, 4 kijárat a kabin közepén. 2 exits are behind the wings, 2 kijárat a kabin végén. In the event of an evacuation, it is important to leave your luggage and follow the floor path marking which will guide you to the emergency exit. Vészhelyzet esetén fontos, hogy hagyják hátra csomagjaikat és kövessék a padlófénysor, mely mutatja az utat a vészjáratokhoz. Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that it may be behind you. Kérjük, jegyezzék meg az Önökhöz legközelebb eső kínálatot, figyelembe véve, vagy akár Önök mögött is lehet.